Kamera forog, hang forog, és tessék! Sziasztok, Mocsári Ádám vagyok az Atomic Media Kft-től, és ez egy újabb vlog videó. A mostani vlog videóban a második részt fogjuk bemutatni a Daniella Villamossági Nagykereskedelmi Kft-nek a reklámfilmjéből. Ebben a reklámfilmben Szabó Simonnal dolgozhattunk együtt, ő egy nagyon profi színész, nagyon könnyű volt vele dolgozni, előre megírt szkriptek alapján volt a forgatás, és ezt a szkriptet természetesen már megkapta hamarabb, így mikor már oda kerültünk, nagyjából ez így át volt beszélve, hogy mi miután hogyan fog következni, de azért a forgatás előtt mindig minden egyes részt teljes mértékben átbeszéltünk, hogy ott nehogy kavarodás legyen itt a különböző epizódok között, és a csapó leütése után Szabó Simon szinte teljesen tökéletesen hozta mindig a formát. A forgatásnak ez a második napja volt, és ebből fogtok látni egy újabb vlog videót. Gyertek és nézzük meg együtt! Ádám, adj egy interjút! Adjak egy interjút, várjál! Hát most pont nincs nálam, ne haragudjatok! Most itt vagyunk a második napon, és ismételten az Instaláció stúdióba érkeztünk. Kint fogunk kezdeni, szerencsére egyenletes felhő borítja az égboltat, így nem lesznek árnyékok az arcokon. És kint fogunk kezdeni, gyerekek, kint fogunk kezdeni, egy kicsit hideg van, de kibírható. ...1700 megabájt olvasás és 1200 megabájt írás. Itt van a díszes autónk, ez a Rapid, ennek jó meg lehet tömni a hátulját, és itt lesz benne a kameránk. Innen béka perspektívában fogjuk ezt az egész anyagot felvenni, és ehhez, hogy ez ideférjen, gyerekek, komoly logisztika volt szükséges. Itt van egy kis tripodunk, és van itt egy kis gömb csukló fejünk, amit mi rátettünk, és így nagyon szépen szögbe lehet rakni a sztorit. A történet az lesz, hogy itt van Simon, meg a kollégája, felnyitják, és elkezdenek pakolni bele. Igazából itt fog elhangzani ez a kulcs mondat, hogy webshop kellett volna. Bazd meg. Van a ponyvaregényben egy ilyen jelenet, nem tudom, hogy láttad-e. Na, és akkor ahogy kinyitja, és akkor dumálnak. Tessék! Webshop kellett volna ehhez a melóhoz, bazd meg. Befejeződött a második nap első sztoria. Most jön a második sztorink, ami nem más, mint a Flegma Simon. Előttem van a célautó, amiből fog flegmázni, ami nem más, mint egy Mercedes Evito, és ezzel az autóval fog hőzöngeni, hogy hát, hogy ez egy full elektromos autó, hány köbméteres raktere van, és rengeteg jóval felszerelve van. Ennyi. Vége. Jó reggelt kívánok! Megérkezett a frissen facsart Hell, de ez nem reklám, illetve egy pizzás csiga. Átállás közben fontos a hidratálás és a megfelelő szénhidrát bevitel. Te figyelj már, ebben van még sokkal is. Ez egy fúlos. Itt látjuk a két barnavást, ahogy beállítják a fényeinket. Ezt az epizódot kettő kamerával fogjuk rögzíteni. Lesz egy halszemünk a műszerfalon, illetve egy külső kamerával fogjuk állványon felvenni, méghozzá egy 40-150-es Olympus 2.8-as
fényerejű optikával. Tessék, itt fogsz ülni bent, és elsőnek ebbe a kamerába fogsz beszélni, nyomod a rajoskodást, és utána, amikor van a szövegben is a váltás, meg a képben, akkor kinézel oda, és abba a kamerába fogsz beszélni. Neked van olyan elektromos Mercedesed, ami közel 150 km teljesen elektromos hatótávot tudha, és olyan, aminek 6,6 köbméteres fullos hasznos raktere van? Nekem van, szóval minden felszerelésem elfér. Tölteni se kell naponta, így kényelmesen odaérek az ügyfeleimhez. Neked is lehet egy ilyen Verdát, csak annyit kell tenned, hogy online vásárolsz a Daniella Villamosság webáruházában, így tiéd lehet az értékes havi nyeremények egyike, vagy a fő nyeremény, ez a Mercedes e-Vito. Részletek a weboldalon. Hajrá! Sziasztok! Végeztünk az autós jelenetekkel. Szerintem elég jól haladtunk, és gyorsan megvoltunk. Hang szempontjából nyilván nem egyszerű, hogy egy reptér és egy vasútvonal mellett forgatunk. Világítás szempontjából nem volt annyira egyszerű a dolog. Felhős az ég, néha kisüt a nap, árnyékok, stb. Át is kellett állnunk egyszer az autóval, de végül be tudtuk úgy deríteni az egész területet, hogy homogén legyen és szép legyen. Az előző két részt azt mindet kint forgattuk le szabad ég alatt, és ebből okulva, mivel hogy elég hosszadalmas lett a forgatás a külső zajok miatt, konkrétan 5 percenként váltva érkeztek a vonatok vagy a repülő, és ez eléggé meg tudja akasztani a forgatást. Ilyenkor persze mindig újra fel kell venni az anyagot, ha éppen akkor bele-bele ment, és ezért kerestünk ennek a helyszínnek egy új teret, mivel ez a helyszín is kint lett volna, egy ilyen raktárépület oldala lett volna a megfelelő, de itt rögtönözve átvittük a helyszínt egy ilyen belső helyszínre, ahol eléggé visszhangos volt a maga a hang. Mint látjátok, betettünk raklapokat, különböző lemezeket és rengeteg ilyen kartondobozt, ezzel csökkentve a visszhangot. Tessék! Vágod? Nagyon sok időt veszel ez a villanyszerelés, de én jöttem nektek tanítani ezt-azt, jó? Figyeljetek, itt van például az ebédidő. Kezdjük az ebédidővel. Ki az Istennek van ideje megteríteni, meg felkarikázgatni a kolbászt, nem? Hát de, na én is ezt mondom. Hát miért karikázzám fel, nem vagyok én kislány. Jó, hogy nem sminkeljük ki magunkat, Tibikém. Na, a lényeg az, hogy nem vagyunk se hisztisek, se pisisek. Fogod a kolbászt, mustárt, az beküldöd. Az uzsán már jöhet hozzá a másik is, és akkor ebédután egy kávé, ugye azzal se kell feltétlenül tökörészni, fogod a három ezekben, így, öltéped, és már jöhet rá a forró víz. Átad apám, egy percen volt a komplett ebéd. Remélem, hogy figyeltél, Bambi. Így is lehet, és akkor marad időd a fontos dolgokra. Ha időt akarsz spórolni, inkább vásárolj online a Daniellánál. Daniella.hu. Jól vagy? Leállunk. Itt vagyunk a második nap végén, befejeződött a forgatás. Két teljes hosszú napot forgattunk, közel kb. Egy olyan 24 órát forgattunk egy húzamba a két nap alatt. Minden kép sikerült, minden beállítás úgy lett, ahogy a diszpóban is, illetve a forgatókönyvben le voltak írva. A napközben mindig jöttek új ötletek, amik még inkább feldobták a videót, és ezzel egy hasznosabb tartalmat tudtunk elkészíteni. Fantasztikus csapattal dolgozhattunk együtt, én szerintem egy nagyon jó anyagokat készítettünk el. Bízom benne, hogy ez a vlog videó elnyelte tetszéseteket, hogyha igen, nyomjatok egy lájkot. Minden héten érkezünk újabbnál újabb tartalmakkal, egy-egy ilyen kis bemutató videóval, mi van a táskánkban, vagy egy-egy ilyen vlogshow-val, hogy hogyan is dolgozunk, backstage videókkal. Hogyha tetszenek ezek a tartalmak, akkor kövessetek minket itt a YouTube csatornánkon, de fent vagyunk az Instagramon, TikTokon, Facebookon is, illetve a Vimeón is ott vagyunk. Kövessetek minket bátran,
Szép napot kívánok mindenkinek, sziasztok!